És forgatás 2. Jó sört. Tuborgod, bazd, nem is akármi. Méhészkedés, tuborgozunk. Kicsit rend van. Hál' Istennek. Jöjj, Uramisten, az úrasztalon. Nyűvekkel tálolva. Az úr lap. Szendvics! Talán hogy kell lenni a szendvicset, mutasd meg nekem. Hát nincs benne semmi értelmes. Hát még van olyan szopnivaló valamit, rágjál valamit a műsor kedvéért. A műsor kedvéért. Egy jó lépes szendvics. Kicsit nyűves. Vannak benne olyan kis... Halás. Valami a genyné. Az is tók az. Méhecske. Én fújt méhecske. Még ropogom a hamburger. Hamburger. Most sepertem ezt az első házat. Az előszobát most sepertem be. Ez a holnap ki kell neki. Hát ilyen meleg lesz. Szitte megütött a szopós. Gyere be, gyere be! Gyere be, gyere be! Gyere be! Még jössz még? Miért? Az légy. Hülye légy! Hogy pereg. Gyófából se a haj, gyófából csinálnak jó koporsót. Hát itt mind az én birtokom saját földemű van. Igen. Az úr földje. Azt szeretném elmondani, kedves testvéreim, kedves híveim, hogy ez a füzet aranyat ér. Ez a füzet ér, azt hiszem egy olyan... Gondolkozok. Egy olyan... 250 milliót. Az mostani pénzbe... 25 000 le. Ha jó, tudom. Mindegy. Lényegtelen. Itt vannak a jegyzők, itt a vázlat, minden. Akkor cseszölve van. Így lesz, így kiadások, bevételek. Itt a javert, nem számít. Ez a kiadásod. Ez a csík, ez a kiadás. Te többi ünnepbevétel. Ezeket én tenyésztem. Nem lehet látni, mit írok, mert meg is tudok olvasni. Mit akartam kérdezni, hogyha már itt vagyunk? A fűszámmal rendelkeznek az önméhely? Mi a fűszámmal? Most rendeltem meg még, hogy 3000 Bukurestből nem hozták még ki. De most aztán van 3500 meg van jegyezve már. És hogyan kapszálják a fülére? Vagy hogyan történik ez? Hát, mikor le fogod írni a térgyesz, és végignyomod a fülébe nagyon visít, ordít jövő. Másik az, hogy nem vesztődhetnek el soha. Kurva légy. Nem vesztődhetnek el soha. Mert le vannak billogozva. Mint a marhák. Az mit jelent? Besütnek egy vasat a seggibe. Nem is a seggibe, mint a nyaka mellé. Ide a... Talkójára. Potrolján hátul. Ne kacagjál marha, mert nem tudod meg te sajnálni kell azt pedig. Ugye szaknyelven beszélek. Handolára megkon. Igazán napokban hallottam, hogy ön mesterdiplomát kapott. Mesterdiplomát. Igen, kedves testvérem. Még azt szeretném elmondani, hogy én ide szeretnék egy akkora céget nyitani itt, hogy a főnöket karcoljon. Mit csinálsz? Nézem a felhőkarcolókat. Ja, de még nem, ez csak egy terv. Még sok pénz kell, nekem nincs pénzem. Na mindegy. Na és hogy gondolta ezt, hogy... Igen? Nem félek tőle. Most sem félek. Hogy jövőre hány családdal lesz? Hát én úgy terveztem el, az idén megtöltöm ezt a sort. Ez fordítva van BTV. Ezt is, meg ezt is, de ez már megvan kell úgy, hogy a kívánságon valóra vált. Még kell ezt a fésősort, ezt az alsó sort, ez nem ide jár. Na. Még valami?
Mi az egész? Rendben. És mondja valamit magáról. Miért választotta ezt a szakmát? Szeretem, hogyha valaki megcsíp. Én bírom a fájdalmat. Sokszor az asszonynak mindig azt mondom, hogy harapjál meg minél jobban. Olyankor úgy bírom. Élvezem az, hogy... 8000 fizették. Anyám meglássa meg őt. Igen? Még valami? Mondja valamit magáról. Na, melyik mondtam magamról? Akkor, milyen hosszú távú ez a terv a miekkel? Hát ilyen 10-15 perces gondolatban támadt, hogy nem fog neki mészkedni, vagy mit tudom én mi. Aztán sikerült, szerencsém volt a rokonokkal, meg a barátokkal, meg mindennel. Jó gazdag mindenki, hál' Istennek. Nem szenvedünk hiányt. Mit kérdezett az előbb? Milyen hosszú távú ez a terv? Jaj, hát amíg meghalok, édesfiam. Ez a terv addig van, amíg jól meggazdagszok, érted én? Meggazdagszok úgy, ahogy csak tudok. És aztán majd meglássuk, eladom, majd tartogatok meg egy kis a család részére. Na, és aztán... Úgy húzzuk, ahogy tudjuk, no. Na, és aztán, na, ennyi az egész. Mit tudunk csinálni? Valamit kell csinálni, mert... Még a hideg is rázni, amikor elgondolok, hogy nincs semmi pénzemnek. Most sepeltem fel itt a folyosó. Le akarom részjárni, aztán jövő héten. Elmossuk egy kicsit. Mindenki, hogy tudja, úgy csinálni. Lögdössük az életes minket is, lögdös az élet kurvára, de mit csináljuk? Még valami? Mit szól ez engedélyt ad, hogy én feltehessem YouTube-ra, Facebookra ilyen helyre? Hát kedves fiam, Vagy rádióba egyáltalán. Kedves fiam, az a helyzet, értetted, hogy én még nem akarok elgedezni a faluból, de szerintem te se fogsz. Úgyhogy még találkozunk mi. Mi még fogunk találkozni. Véletlenül meghallom a rádióba, hogy ha felrúgod a Facebookra, Facebookére, vagy mire, hogy mondják, nem tudom, megresztőt kikerült és rohányát, és így hullámzott át, vagy találtam, mikor szép hullámzott. Fényképek meg videók, zenék is alszottak messziről, közelről nem, amikor oda ment a zsüket ültél meg. Úgyhogy! Nehogy felrakd, édesfiam. Ebből nagy baj lesz, ebből akkora baj lesz, hirteni, akkora baj lesz még. Nem is. Na mindegy. Valamit meg akarna ön tudni? Hát nem tudom, az van, hogy még van 1 perc és 20 másodperce, valami találjon ki. Szól a telefonom. Hello! Éppen most akarok felhívni. Mondom. Rád már hiányzott a hangod. Szeretlek. Hol? Havili. Ha mondom, igen. Nem meg feteg van. Akkor már mondanám, nincs még felmenjek én. Igen.